Kedvenc Disney sztárjaidat sosem látott szerepben láthatod. Ismerős arcok, ismeretlen helyeken. Semmi sem választhat el minket! A cikiből egész cikis lett. Nézd meg, ahogy G. Hannelius, Sierra McCormick, Mit művelsz, roston? Peyton List és Laura Murano Üdv a farkámban! vendégszereplést vállal kedvenc Disney műsoraidban. Nem hazudok, nagyon bejön. Vendégszereplős hétvége szombaton 9 óra 30-tól. Ő Randy Cunningham. De ki az a Randy Cunningham? Ki Randy Cunningham? Megtudhatod vadonatúj sorozatunkból. Randy Cunningham 9-es ninja. Ne hagyd ki a legújabb részt minden szombaton 14:30-kor a Disney csatornán. A Disney csatornán! Anya, gyorsan, mielőtt eltűnik, gyorsan! Nem mondod még ezt? Ezt hogy érted? Minden nap eljátszod ugyanezt. Anya, ezt látnod kell. Mit nézdek? Nem tudsz beárulni. Végre elkaptam őket. Mondtál valamit, kicsim? Nem tudsz beárulni. El kell mondanom anyának. Mi van már megint? Hol vannak? Nem tudsz beárulni. Nézd, anya, látod? Még nyugodnál, kicsi? Nem tudsz beárulni. Candice lebuktatja a testvéreit. Megtudhatod, itt a Phineas és Ferb. Egész héten 16:10-kor a Disney csatornán. Akinél a kristályok vannak, Szüksége lesz a holokronokra. az fogja megfejteni az erőrejtéjét. Hatalmas Jedi lesz egy szép napon belőle. De ki Hol találom Luke Skywalkert? találja meg a kristályokat? És már közel vagyok ahhoz, hogy megtudjam, hol tartózkodik. Mennyire közel? Egészen közel. Csillagok háborúja, Yoda új történetei. Nyugodtan állíts, csak magad öcsé. Holokron hajsza. Bemutató most pénteken 20 órakor a Disney csatornán. Azt hiszem, hogy összeolajoztam magam.